szívű bűnös emberhez is közeljössz és közelhajolsz. Magasztalunk Tégedet azért, mert az életünkben lehet a Te kegyelmed és a Te irgalmad következtében a bűneink bocsánatának a lehetősége, és köszönjük, hogy élhetünk ezzel. Köszönjük, hogy a Te bocsánatodtal jössz felénk, jössz közel hozzánk, és azt mondod, hogy aki hisz Te benned, annak örök élete van. Magasztalunk Tégedet azért, mert hívsz és vársz a Te országodból, ki akarsz bennünket ragadni ebből a világból, amely félelemmel, amely szennyel, amely erkölcstelenséggel van tele, és azt akarod, hogy szemnéped legyünk, Te számodra félretettek. Légy kegyelmes hozzánk, Istenünk, ezen a délutánon, és hogy a hit által fel tudjunk Téged fogni és megragadni. Amen. Nyissuk ki Bibliánkat a János közönséges első levele 5. részénél. János apostol közönséges első levele 5. részének az első 5 versét olvassuk fel, utána pedig megkérem áldáskérő imára ifjú Szabó Sándor testvért, hogy vezessen bennünket hangosan, hangtalanul pedig imádkozzunk mindannyian. Kérjük ki az Úrtól, hogy adja meg számunkra azt, amit ma, ezen a délutánon nekünk akar adni. A megnevezett helyen az ige a következőképpen hangzik. Mindaz, aki hiszi, hogy Jézus a Krisztus Istentől született, és mindaz, aki szereti a szülőt, azt is szereti, aki attól született. Abból ismerjük meg, hogy szeretjük az Isten gyermekeit, hogyha az Isten szeretjük, és az ő parancsolatait megtartjuk. Mert az az Isten szeretete, hogy megtartjuk az ő parancsolatait, az ő parancsolatai pedig nem nehezek. Mert mindaz, ami az Istentől született, legyőzi a világot, és az a győzedelem, amely legyőzte a világot, a mi hitünk. Ki az, aki legyőzi a világot, ha nem az, aki hiszi, hogy Jézus az Isten fia. Amen. Orrunk és Leborulva előtted meghajtjuk magunkat, mennyire édesatyánk, és ahogy énekeltük szívünkben, és az van, és azt érezzük, hogy mi nagy vagy Te, és mi csodálatosan cselekedel Te, és vezeted népedet, Te alkotó, Te vezető és fenntartó vagy. Kérünk Tégedet, hogy ezen a délutánon is áld meg a mi összejövetelünket, légy velünk, erősíts bennünket, áld meg minden egyes szolgálatot, különösképpen a fiatalokat, a gyerekklubot, mennyire édesatyám, akik dicsérni és magasztalni akarnak Téged. És áld meg minden költeményt, és az ige hirdetőnek is, mennyire édesatyám, Te adjál üzenetet, hogy tudjunk olyan örömmel és olyan nyitott szívvel hallgatni a Te ígédet, hogy amely a mindennapokban tud segíteni, és le tudjuk győzni a világot hitáltal, és kérlek, hogy erősíts bennünket hitáltal, és adj nekünk olyan erős hitet, hogy bármilyen nehéz körülmények és próbák közt és kísértések közt is tudjuk legyőzni a világot, és tudjuk azt, hogy szeretsz bennünket, tudjuk azt, hogy Te azt akarod, hogy győztesek legyünk. Kérlek, hogy áld meg bennünket, mindenkor tudjunk győztesek lenni itt a Földön, és majd egykor odaáltat a dicső országodba, győztesen meghajolni Te előtted. Amen. Amen. Jézus Krisztus szeretetével köszöntjük a kedves jelenlevőket, vendégeket, gyülekezet hozzátartozóit, testvéreket. Köszöntjük a klubtagokat, akik itt vannak ebben a gyülekezetben, a gyülekezetben jelen, immár harmadik alkalommal a január 9-i kezdés óta. Ez a harmadik alkalom, amikor szolgálni fognak köztünk, úgymond számot adnak mindarról, amit tanultak, számot adnak a bennük lévő reménységről, vagy mindaz, ami majd a jövőben reménység lesz. Azt mondja az Úr Jézus, azt mondta az Úr Jézus is, azt mondja most is az Úr Jézus, hogy engedjétek hozzám jönni gyermekeket, és ne tiltsátok el őket, mert ilyeneké az Istennek országa. Szülők, akik közel engeditek Jézus Krisztusra a gyerekeiteket, jól teszitek. A legjobb helyre, a legjobb személyhez engeditek őket azért, hogy boldog földi életük legyen, és nem csak a földi életük, hanem az örök életük is. Amen.
Énekeljünk egy éneket közösen, utána pedig kérjük a Vihari gyermekúr szolgálatát. Örülünk, hogy újból itt lehetünk, és hogy szolgálhatunk az Úr dicsőségére és a testvérek felé is. A klubban, ahova járunk, ugye a gyerekklubban, a Tomorrow Clubs, ez a nevünk, és hát azt mondhatnám el, hogy az utolsó 3 hónapban eléggé sok gyerek változott. Vannak alapemberek, akik nagyon szívesen jönnek, viszont vannak olyanok, akik változtak, és hát most itt lehet nem veszik észre a testvérek, hogy kik a változóak, de mégis azt mondhatnánk, hogy a nyáron elég sok gyerek eljött, hiszen akkor nagyobb volt a szabadság, most az iskolai idő alatt viszont ez valamennyire megcsappan, de örülünk annak, hogy vannak lelkes gyerekek, akik jönnek, és akik szeretnek az Úr Jézus Krisztusról tanulni, és ez bennünket is felüdít. A célunk az, hogy gyöngyöket gyűjtsünk, igaz gyöngyöket, nem olyan gyöngyöket, amelyeket valaki elrabolhat tőlünk, hanem olyanokat, amelyek megmaradnak mindvégig. És ezeket aranymondat formájában szoktuk gyűjtögetni, viszont van egy mottónk, ami arra buzdít és bátorít bennünket, hogy ne földi kincseket gyűjtsünk, hanem mennyei kincseket. Most arra kérem a gyerekeket, hogy álljanak fel, és mondjuk el közösen ezt a mottót.
elmondták ezt a mottót, hiszen minden alkalommal szoktuk ezt ismételni, hogy mindenki tanulja meg, és vésődjön ez a szívünkbe, hogy ne a földön akarjunk mi kincseket gyűjteni, hanem a mennybe. Minden csoporttal készültünk aranymondatokkal is, úgyhogy most megkérem a felfedező csapatát, hogy álljunk ki középre, és mondjuk el ezeket. Ha megvalljuk bűneinket, hű és igaz, hogy megbocsássa őket, és megtisztítson minket minden hamisságtól. 1 János 1:9. Mert ha te szálltál a vallást tetteled Úr Jézusra, és bűnben hitted, hogy az Isten feltámasztotta őt a halálból, megtarthatóan Róma 10:9. És nincsen senkiben másban ídvérség, mert nem is adatott emberek közt az ég alatt más név, mely által kellene nékünk megtartatnunk. Apostolok cselekedetei 4:12. Mindenekelőtt a hegyek lettek, és föld és világ formáltatik, öröktől fogva mindörökké te van Isten. Zsoltárok 92. Érezzetek és lassátok meg, hogy jó az Úr, boldog ember az, aki ő benne bízik. Zsoltárok 34:9. Hálával áldozz el az Istennek, és teljesítsd a felségesnek fogadásidat. Zsoltárok 50:14. Köszönöm szépen! És megkérném a napsugár csoportot, hogy egy éneket fogunk énekelni, aztán pedig a napsugár csoport fogja elmondani az elemondatokat. Az én szívemben
Isten pedig az Urat is feltámasztotta, minket is feltámaszt az ő hatalma által. 1 Korintus 6:14. Az Isten pedig az Urat is feltámasztotta, minket is feltámaszt az ő kegyelme által. 1 Korintus 6:14. Ne félj, mert én veled vagyok, ne csüggedj, mert én vagyok, Uram Istened. Megerősítlek, sőt megsegítlek, és az igazságom jobbjával támogatlak. Ézsaiás 1:41-10. Van barát, aki ragaszkodott a testvérnek. Példabeszédek, Szent Nyolc, 24. amiben 5 szín található, és mindegyik színnek van külön története. Én a fekete színről szeretnék beszélni, ami a pokolt és a bűnt jelképezi, ami elválaszthat minket Istentől. És egy hozzákapcsolódó igevers a Róma 3:23, mert mindnyájan vétkeztek és szűkölködnek az Isten dicsősége nélkül. Kívánom mindenkinek, hogy ne a pokolba, hanem a mennyországba kerüljön. A piros szín az Úr Jézus vérét jelképezi, aki meghalt értünk a Golgotán, hogy elvegye a mi bűneinket. Ehhez kapcsolódó igevers, mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy valaki hiszen ő benne el ne vesszen, hanem örök élete legyen. János 3:16. A fehér szín azt jelképezi, hogy Jézus meghalt a kereszten, és elvette a mi bűneinkét. Ehhez kapcsolódó igevers, a bűn zsolda a halál, az Isten kegyelme ajándéka, az örök élet, ami Urunk Krisztus Jézusban. Róma 6:23. Én az arany színről szeretnék beszélni. Az arany szín az mennyországot jelképezi, és ha az
mennyországba akarsz kerülni, Jézus Krisztusnak kell adjad a szíved. Ehhez kapcsolódó igevers: én vagyok az út, az igazság és az élet, senki sem mehet az atyához, hanem ha én általam. János 14:6. Az utolsó szín, amiről tanultunk, az a zöld szín, ami a növekedést jelképezi, hogyha az Úr Jézus lemosta a mi bűneinket, és új életünk, üdvösségünk van, akkor növekednünk kell hitben és jó cselekedetekben, úgy, hogy tanuljuk, olvassuk a Bibliát, járunk valamilyen közösségbe, ahol barátokra találunk, ahol szeretnek bennünket, ahol imádkoznak értünk, ahol mi is imádkozhatunk másokért. Imádkozunk az Istenhez, ugye már van kapcsolatunk vele, és bizonyságot teszünk, elmondjuk akár a színeskönyv, szavak nélküli könyv segítségével is, hogy kerülhetünk a mennyországba. A gyerekeknek ez volt a feladat, és jövő pénteken meghallgatjuk, hogy kinek sikerül majd teljesíteni. Köszönöm szépen! Milyen jó dolog az, ha valaki helyettünk megcsinál valamit. A foglalkozáson szoktunk segíteni a gyerekeknek a dolgokban megcsinálni, de elárulok nektek egy dolgot: helyettetek, és én helyettetek nem tudok bekerülni a mennyországba. Ahhoz, hogy ti is ott legyetek velünk, és a szülők is ott legyenek velünk, ahhoz nektek kell a jó útra térni, és a jó úton végighaladni azért, hogy a mennyországba kerüljünk, és ott is együtt dicsérjük az Urat. Hallhatták a testvérek az igeversekből és az énekekből, hogy arról a Krisztusról tanulunk, aki valójában helyettünk meghalt a Golgotán, azért, hogy nekem és nekünk örök életünk lehessen. Egy néhány képeket szeretnénk mutatni, és beszámolni arról, amit az elmúlt alkalom óta készítettük, csináltunk. Van egy néhány képem a hobbi óráról.
csokoládét kellett úgy kibontani, hogy a szájjal, és a másik gyerek fogja. Ez kevésbé volt, akinek sikerült, volt, akinek nem. Volt egy győztesünk, Noémi, ő itt is van. Utána meg lehetett tenni a csokoládét. Egy következő makarónit kellett fölfúzni szájjal, tehát kés segítség nélkül egy spagetti szálra. Itt is volt győztesünk. Volt, aki ügyesebb volt, volt, akinek lecsúszott többször, de nagyon élvezték a gyerekek. Itt éppen éneket tanulunk a telefon segítségével. Azok a gyerekek, akik 5 alkalommal részt vesznek, a Bódis testvér által kapott gyermekbibliát adtuk ajándékba. Itt keresztet készítettünk, ugyanis tanultuk a kereszt halálról a történetet, az Úr Jézus keresztre feszítését. Fessük, és haza is vihették a gyerekek ezt a keresztet. Ez egy csoportkép. A könyvidő, ez nem tartozik a hobbi órába, de a könyvidő azt tudjuk azt, hogy úgy zajlik, hogy igeverset mondanak fel. Addig még egyesek igeverset mondanak, addig van, aki ismétel az igeverset. Ez a kis csoport. Őszi tájképet készítettünk, nem a most pénteken, az előtt héten, különböző anyagokból, levelekből, mákból, gríz, máléliszt, és ez lett belőle. Nagyon élvezték a gyerekek, én nem voltam ebben a csoportban, de hallottam hírét, hogy nagyon jó volt. A másik csoport, az gesztenyéből csináltunk formákat, és ezt hazavihették a gyerekek, a nagy csoport pedig ilyen kopogtató szerűséget, szintén gesztenyét fűztek fel drótra, és ezt is hazavihették. És nekünk is maradt egy, amit kitettünk az ajtóra. Volt egy másik alkalom, amikor szívószál segítségével és WC-papír guriga segítségével ceruzatartót készítettünk. A szívószálakat össze kellett dugdosni. Először mindenki kiválasztotta a 20 szívószálat, összedugdostuk őket, és majd föltekertük a WC-papír gurigára. És hazavitték, ebből ceruzatartó készült. Ez itt egy újabb csoportkép. Lehet látni olyan gyerekeket, akik nincsenek itt. Azért is mondta Dávi, hogy elég sokan vannak olyanok, akik kicserélődtek az év elejétől kezdve. Szoktunk enni is, mikor mit. Van, amikor kapunk, van, amikor veszünk. Nagyon jó ízűen élvezik a gyereket, és az első kérdés az, hogy mit fogunk ma enni egyesek részéről. Gyűjtöttünk faleveleket és gesztenyét, ezek segítségével voltak csinálva a kopogtatók, a gesztenyefigurák és a őszi tájkép. Ott van egy egész veder gesztenyét szedtünk. Ezt pedig most pénteken készítettük, ez a bizonyos szavak nélküli könyv, amit a nagycsoport ügyesen és szépen bemutatott nekünk, és amivel lehet tovább adni az evangéliumot. Ezt is hazavitték a gyerekek. Tehát kivágtuk, összeragasztottuk, és egy kis színes könyvecske lett, amit úgy nevezünk, hogy szavak nélküli könyv, mert nincsen benne írás, de viszont sok mindent tudunk belőle elmondani. Volt szeptember 5-én egy bizonyos kirándulásunk. Elég rossz időnek látszott, volt A és B tervünk, hogy hova megyünk kirándulni, ezért a B terv volt az, amit megvalósítottunk, és annak ellenére, hogy elég borús és esőre állt az idő, mégis elindultunk, és imádkoztunk is a gyerekekkel is, hogy legyen jó idő és ne essen az eső. A kirándulásunk első részét azt a klubnál zajlott, ugyanis ott gyülekeztünk, és a kirándulást azt a Gyöngy árából vásárolták meg, mint ahogy a leges-legelső kirándulást is,
Tehát ők nem pénzt fizettek, hanem a gyöngyöket váltották be. Itt van a utolsó momentumok, amikor még zajlanak egy kis telefonos segítségek is, és többiek pedig várják, hogy ki tudják fizetni a kirándulás árát. Legelőször elmentünk a Félixre, és itt találtunk egy hotel mellett egy ilyen kis vízesést, és itt leültünk, és megettük az uzsonnánkat. Nagyon jó ízűen ették azt az uzsonnát, amit anyukáik vagy nagymama elkészített otthon, ami ugyanaz az uzsonna lehet, amit az iskolába visznek, de sokkal finomabb volt. Alig várták, már éhesek voltak, pedig ez olyan 10 óra körül lehetett. Mivel nem egy szabad térben vettünk részt, mint a legelső alkalomkor súlyolyosak, ezért minden felnőttnek voltak egy bizonyos gyermekei, tehát csapatokra osztottuk magunkat. Attilának a csapata volt az oroszlán, ugyanis minden csapatnak került nevet adtunk a csapatoknak. Tehát Attiláik voltak az oroszlánok, mert így könnyebben tudtunk a gyerekekre figyelni, mint az, hogy most mindenkire figyeljen. A Timea csapata volt a szivárvány csapat, gondolom, hogy úgy gondolták ők is, hogy hát ha kisüt a nap. Elárulom azt, hogy míg a Félixen voltunk, nagyon-nagyon jó idő volt, nem volt borús. Az én csapatom az a napsugár csapat volt, mi is úgy gondoltuk, hogy hadd süssön még a napsugár ránk. Az Erzsike csapata pedig a Sasok csapata volt, ők lehet, hogy repülni szerettek volna, esetleg. Az Andrea csapata, az a Happy csapata volt, a boldog szót jelenti, boldogságot jelent, és jellemezte ezt a kirándulásunkat, hogy boldogok is voltunk és örültünk. Az Eszti néni csapata, az a Vilmos nagymamája, ő is kapott gyerekeket, ők voltak a pumák, látszik Zoén, védekezik, védi a csapatát. Naomi voltak a csillagok, ez a néhány csapatunk volt. Ezután lesétáltunk, és megnéztük a teknős békákat, mindenkinek nagyon bejöttek a békák, és még etettük is őket. És itt egy kép a Tavirózsánál. Ezután, még mielőtt elmentünk volna a gyermekvárosba, majd azt is elmondom, akkor utolsó alkalomként elmentünk a gyermekvárosba, na itt aztán a testvérek, ha ott lettek volna, megijedtek volna. Volt olyan gyermek, aki többet volt fejen állva, mint lábon, ő nincs itt. És magamban úgy imádkoztam, hogy csak innen, éppen és egészségesen menjünk ki. Na, hála jó Istennek nem történt semmi baj, de a gyerekek nagyon-nagyon élvezték. Szó szerint kitombolhatták itt magukat. Na, még bent voltunk a gyermekvárosban, viszont kint szakadt az eső. Tehát addig, míg kint a szabadtérben voltunk, addig jó idő volt, és délutánra, mire ide kerültünk, hogy kidomboljuk magunkat, esett is az eső. Egy kis egyensúly gyakorlat. Na, még mielőtt a gyermekvároshoz kerültünk volna, és miután eljöttünk a Félixről, bementünk a McDonald'sba, és volt olyan gyermek, aki azt mondta, hogy élete legfinomabb fagyját ette. Beültünk fagyizni a McDonald'sba, és ezután indultunk a gyermekvárosba. A legvégén, mielőtt elindultunk volna, volt olyan, hogy elvittem őket föl a mozgó lépcsőre, mert volt olyan, aki nem volt még mozgó lépcsőn. Már az első emeleten az eladók a 6. kör után csak néztek, hogy van még gyerek. Viszek még? Nem azért csináltam, hogy ezt mondják, hanem azért, hogy a gyerekek valami újdonságot is vigyenek magukkal haza. Egy csoportkép a gyermekvárosba,
ugyanis le kellett őket ültetni körülbelül 10 percre, hogy egy kicsit száradjanak meg, mert úgy le voltak főve. Volt olyan programunk, amikor a szülőket is meghívtuk egy alkalomra. Ez a program a nagyiskolának a tornatermében volt, úgy zajlott az egész, mint amikor nincsenek ott a szülők. Közösen énekeltünk, ez egy csoportkép a szülőkről, akik hátrébb vannak. Ugyanúgy zajlott a könyvidő, és itt közelebb jöhettek a szülők a saját gyermekének a csoportjához, és meghallgathatta azt, hogy mondja fel az igeverset, és hogy megkapja rá a gyöngyöt. Kézimunkáztunk, ebben segítettek a szülők is, és ez a kézimunka lett meg, az 5 kenyér és a 2 halról volt szó, amikor az Úr Jézus megsokasítja. És legvégén az úgymond el nem maradhatott ellenvaló evés, amikor saját magának csinálta meg a gyermek a szendvicset úgy, ahogy jól esett. Körülbelül ennyi lett volna a képek. Én nagyon megköszönöm a szülőknek, meg a tanítóknak és a gyermekeknek, hogy péntekről péntekre eljönnek, elengedik őket, rám bízzák őket. Elmondom azt, hogy ez nem egy kis feladat, nekünk tanítóknak áldozatba jár, és hadd mondjam el azt, hogy megtapasztaltuk azt, hogy amikor nem vagyunk egységben, és esetleg elmaradt az imádkozás előtte, akkor nem volt egy olyan jó alkalom, de amikor egységben tudunk imádkozni, és egyöntetűen imádság által tudunk Istenhez jönni, és kérni Istennek az áldását, meg is szoktuk ezt tapasztalni. Úgyhogy én kérem továbbra is a gyülekezetet, a testvéreket, hogy imádkozzanak értünk, hogy azt a feladatot, amit elkezdtünk, hogy a gyermekek között szolgáljunk, ezt hadd tudjuk hűségesen továbbra is végezni. Amen. Amen. Mivel imádságról esett szó, imádkozásról, következő percekben áhítatos percekre készülünk. Imádkozunk a gyerekek további működésért, szolgálatáért, de most következzen először az el nem maradhatatlan októberi születésűekért történő imádkozás, mivel közvetlenül én is érintett vagyok a dologban, ezért Alice fogja levezetni. Akik októberben születtek, vannak 13-an, nem maradtak ki a listáról. Kezdjük is. Szász Ráhel október 1 és Szász Máté is, mivel ők ikrek. Ezt követi az édesanyjuk Szász Réka október 3-án, Juhász Mikó Márta október 3-án, Mihály Ármin Géza október 7, október 11-én Szabó Anna Mária, október 12-én Balogh Zoltán Sámuel, október 13-án Marton Erzsébet, október 17-én Kirla Erzsébet, október 23-án Szász Attila és Balogh Dávid, október 27-én Szivák Emil, és október 30-án Szabó Tibor. Még mielőtt imádkoznánk, hadd kívánjuk azt, hogy Isten legyen az, aki vezérli továbbra is az életeteket, és Isten legyen az, akire fogtok mindig felnézni, és Isten legyen az, aki erősíti a ti életeteket. Egy igeverset fogok még felolvasni, ami a Zsoltárok 16. könyvében van megírva a 11. igevers. Te tanítasz engem az élet ösvényére, teljes öröm van te nálad, a te jobbodon gyönyörűségek vannak örökké. Az Úr legyen az, aki vezérli az életeteket, mert nála gyönyörűség van. Így megkérem imádkozni Rékát és Szabó Tibor. Jézus
figyelmét igénybe venni. Nyissuk ki Bibliánkat újra a János közönséges első levél 5. részének az első 5. verséhez. Az első 5 verséből, illetve a tanítást az egész Biblia fényében szeretném, hogyha megvizsgálnánk. A címünk a világot legyőző hit. A világot legyőző hit. Ha odáig látnak a monitorig a testvérek, akkor láthatják, hogy az az igevers van a háttérben, amikor azt mondja az Úr Jézus, hogy hasonlatos a mennyeknek országa a mustárnakhoz. Az Úr Jézus a hitet a mustárnakhoz hasonlítja, másik helyen pedig ahhoz hasonlítja, hogy ha akkora hitetek van, hogy hegyeket is mozgathattok, akkor azt mondjátok, hogy mint a fügefa, hogy ültessen bele, szakadjon ki és menjen bele a tengerbe. De egyébként nekünk azt mondja, hogy olyan hitet, mint a szikla, olyan hitet adjál nekem Istenem. Tehát a mustárnakhoz hasonlítja az Úr Jézus a hitet. Hasonlatos a mennyeknek országa a mustárnakhoz, amelyet lévén az ember elvette az ő mezejében. Az kisebb ugyan minden mezei, minden magnál, de minden veteménynél nagyobbra nő. Tehát a hitnek is ugyanez a tulajdonsága, ugyanez a jellemzője, nagyon hasonlít a mustárnakhoz, mert képes nőni. Erről majd később szeretnék egy kicsit beszélni. A világot legyőző hit. Mondhatnánk, hogy nagyon merész ez a cím. Nagyon merész dolgokat beszél az Úr Jézus. Miért kell a világot legyőzni? Vagy milyen világról beszél itt az Úr Jézus? Amikor a világ legyőzésére gondolunk, akkor egy erőskező diktátorra gondolunk. A 20. században volt 2 világháború is, amikor területeket foglaltak el nagyhatalmak, legyőzni a világot, meghódítani, uralmuk alá hajtani. Istennek volt egy ilyen parancsa az ő népével kapcsolatban, hajtsátok uralmatok alá, uralkodjatok az ég madarain és a tenger halain, és nem pedig az embervilágra vonatkozott ez. Legyőzni a világot a hit által. Azt mondja itt János apostol, hogy legyőzni a világot. Amikor a világról beszél Isten igéje, akkor 3 dologra gondol legalább. A teremtett világra, az embervilágra és a gonoszság, a bűnnek a világára. És Isten, amikor azt mondja itt a János apostolon keresztül, hogy legyőzni a világot, akkor nem az elsőre gondol, a teremtett világ, a föld, a növényzet, az állatvilágot legyőzni, nem is az embervilágra gondol, akikért Jézus meghalt, mert azt mondja, hogy a teremtett világ, és meglátszottak a tenger ösvényei, és a világ fundamentumai a felszínre kerültek az Úrnak feddésétől. Erről beszél Sámuel a 2. könyvében. A teremtett világ az, amelyik sóvárogva várja az Isten fiainak a megjelenését, a megnyilvánulást. Mert a teremtett világ hiába valóság alá vettetett, nem önként, hanem azért, aki az alá vetette. Hát a teremtett világ is várja, hogy megszabaduljon a rothadandóság állapotából. Azt mondja nekünk a római levélben Pál apostol, hogy a teremtett világ várja. Várja azt, hogy ez a földi élet, amely a fűre gondolunk, reggel virágzik, és sarjad, és este pedig elhervad, nő, kikel, növekszik, azután elszárad, elfongyad és elhervad. A múlandóság, az elmúlásnak a kerékforgásában van, és várja. Amikor az embervilágról beszélünk, akkor megemlíteném a közismert igeverset, a János 3.16-ot. Mert úgy szerette Isten ezt a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz őben el ne vessze, hanem örök élete legyen. És az embervilágban, ha erre a képről ránézünk, akkor arra gondolunk, hogy ezek nem európai emberek, hanem ezek talán az iszlámhoz tartoznak, és nagy téma napjainkban az, hogy jönnek. Eddig is jöttek, de most nagy számban jönnek, és ez úgy félelemmel töltheti el az embert.
Viszont a 46. Zsoltárban azt mondja Isten, hogy Isten, ami oltalmunk és erősségünk, és igen bizonyos segítség a nyomorúság idején. Isten, ami oltalmunk és erősségünk. Lehet, hogy mivel mi nem megyünk hozzájuk, jönnek hozzánk. Isten hozza őket, hogy tudjunk nekik bemutatni Krisztust, az életünket. Fel kell erre készülni. És a második terület a gonoszságnak a világa. A gonoszok világa kialuszik és nem fénylik az ő tüzöknek a szikrája. Erről beszél Jobb. A gonoszság, amelyik az engedetlenségen keresztül bekerült az emberbe, a bűnesetkor az égen kertbe, ez nem hagyja az embert nyugodni. Állandóan piszkálja, ösztönzi, hogy piszkálja a másikat, ne hagyja békén a másikat, igaz, ha gyerekekre gondolunk, egymásra gondolnak, ha megütnek, hagyjam vissza, lehetőleg egy kicsit nagyobbat üssek, mint a másik ötöt, és akkor ha kérdezik, hogy kezdődött, hát úgy kezdődött, hogy visszaütött a másik. Igyekszik az ember rátenni a másikra a saját hibáját, igyekszik kibújni a felelősség alól, még hogyha el is követett valami rosszat. Tehát a gonoszság, a bűnvilága, a felelősség alól kibújni, az erkölcstelenségnek a világa, és mindez abba a kategóriába tartozik, amelyről azt mondja Isten, hogy ezt le kell győzni. Kikerülvén a romlottságot, amely a kívánságban van a világon. A kívánság az önmagában nem rossz dolog, viszont vigyázni kell vele, hogy mi az, amit kívánunk magunknak, mert ezen keresztül megy tönkre az ember leginkább, úgy testileg is, mint lelkileg. Aztán beszél a Biblia még a régi világról, amelyik özönvíz által elpusztult. Mert a gonoszság annyira megnőtt Noé idejében, a teremtés után, 1650 évvel annyira elhatalmasodott a gonoszság, hogy Istennek meg kellett büntetnie özönvíz által. Elborította akkor a földet, az istenteleneknek a világát. Ez volt, amit a Biblia régi világnak nevez. Aztán van a jelen való világ, amelyben élünk most, vagy amelyben élt Pál apostol ezelőtt közel 2000 évvel, azt mondja a jelen való világ. Volt neki egy munkatárs, akit Démásnak hívtak. Azt mondja Pál apostol Timóteusnak, szomorúan számol be róla, hogy Démás engem elhagyott, és a jelen való világhoz ragaszkodott. Nem feltétlenül arra kell gondolnunk itt, hogy ő visszatért a saját mesterségéhez, vagy visszatért a családjához, hogy gondot viseljen róluk, hanem a jelen való világhoz ragaszkodott. Jézus Krisztus követője volt, és valami arra késztette, hogy erről lemondjon, és a jelen való világhoz ragaszkodjon. Tehát visszatért abba az élethelyzetbe, amiben volt azelőtt. Mert starból mi emberek nem úgy indulunk, hogy szentek vagyunk, Isten számára félretettek, hanem azért úgy, ahogy növünk, úgy nő bennünk a gonoszság és a rosszaság is. Akaratlanul elismerjük, nem ismerjük, ez így van. Kicsi gyerek, kicsi rosszaság, nagy ember, nagy rosszaság, gonoszság bújik meg. Aztán ki mennyire műveli ki ezt saját magában, milyen magas fokra viszi. És pedig beszél még a Biblia a jövendő világról is. Amit azt mondja, nem angyaloknak vetett talán a jövendő világot, amelyről szólunk, hanem Jézus Krisztusnak. A jövendő világ, amelyet várunk, amely boldogsággal tölti el az életünket. Hogyha a hitnél tartunk, és a hitről kell, hogy beszéljünk, ki az, aki felismeri ezt a képet? Hangosan? Igen, te Márton. A mai nap a reformáció elindulása, tehát az egyháznak a megreformálásának a vasárnapja, amikor arról kell, hogy beszéljünk és megemlékezzünk egy keveset, hogy ekkor indult el az a megújulási mozgalom, amely eredményezte azt, hogy minden európai ember később a saját nyelvén olvashatta Istennek az írását, és nem latinul kellett hallgassa.
értette vagy nem értette, ez indította el azt, hogy amit felismert, szeretném idézni, hogy mi az, amit felismert. Luther azt mondta, hogy most kezdem megérteni, hogy ennek az igének, tudnélik azt, hogy az evangéliumban Isten igazsága jelentettük ki, az az értelme, hogy tudnélik, ez az igazság elfogadott, vagyis nem kell semmit érte, passzív igazság, amelyen minket a kegyelmes Isten igazzá tesz, hitáltal, amint megíratott. Az igaz ember hitből él. Az az Ágoston menti szerzetes nagyon sokat kínlódott, hogy saját erejéből eljusson arra, hogy Isten előtt kedves legyen. És bármennyire is igyekezett, pont mint egy sárba elakadt autó, akármennyire igyekszik és forog a kereke, annál jobban elsüllyed. Akármennyire igyekezett, hogy saját erejéből próbáljon meg Isten előtt jó lenni, egyre inkább azt vette észre, hogy ez nem megy neki. És akkor boldogan nyugtázta, amikor felismerte azt, hogy csak el kell fogadni. Azt, hogy Isten igaznak tart minket. Jézus az, aki elvégezte helyettünk a fizetést, ő fizette ki helyettünk bűneinknek a büntetését. Nekünk csak el kell fogadni Jézus Krisztus hitáltal, hogy ő a helyettes áldozat érettünk. Mi nekünk nem kell meghalni a bűneink miatt. Nem szükséges meghalni. Van néhány tévhit, illetve helytelen mondás, amit szoktunk alkalmazni. Úgy vettem észre, hogy van olyan szófordulat, amit akár ki is javíthatnánk a mai naptól kezdve, akik használják. De amikor valamiben nem vagyunk biztosak, valamiben nagyon bizonytalanok vagyunk, akkor azt mondjuk, hogy azt remélem, azt hiszem. Ám pedig amikor reménységről és hitről van szó, az egy biztos dolog kell, hogy legyen. Azt hiszem, remélem. Ez ilyen nagyon bizonytalan státuszba jutott sok embernek a szóhasználatában. Mondhatnánk azt, hogy úgy gondoltam. Amikor valami bizonytalan dolgot szeretnénk megbizonyítani. Mi a hit? A hitnek a meghatározása a következő. A remélt dolgoknak valósága és a nem látott dolgokról való meggyőződés. Itt a hithez, tévhithez visszatérve, szeretjük, nem szeretjük, el kell, hogy fogadjuk, hogy vannak olyan emberek, akik úgy gondolják, hogy ez az igaz Isten, a másik azt gondolja, hogy az az igaz Isten. Illés idejében azt gondolták egyesek, hogy a Baál az igaz Isten, mások azt gondolták, hogy a Teremtő Isten az igaz Isten, és volt egy ilyen összevisszaság, ilyen tudatlanság, most ki is az igaz Isten. És jött Illés a Kármel-hegyen, és építsünk oltárt. Amelyik Isten, a Baál, vagy az élő Isten válaszol, az az igaz Isten, amelyik tűz által válaszol. A Baál profétái kínozták magukat, késsel vagdalták, kiabáltak, hívták segítségül, semmi válasz nem jött. Mert a saját magunk által elképzelt Istenkép az nem egy valóságos, az nem egy reális. Nem saját magunk kell elképzeljük Istent valamilyennek, a saját elgondolásaink szerint, hanem a Biblia világosan bemutatja számunkra az élő Istent, az igaz Isten, hogy milyen is ő valójában. Van kijelentése, van szava, a Kármel-hegyen megmutatta az ő hatalmát tűz által, a Bibliában nagyon sok példa le van írva, amik által Istennek a hatalma és az ereje és a jelenléte, az ismerete és az ő teljessége nyilvánvalóvá lett. Mi is a hit valójában? A nem látott dolgokról való meggyőződés. Most kérdés az, hogy mi az, amit nem látunk, és reméljük, és szeretjük, és szeretnénk, hogy a miénk legyen. Nem mindegy, hogy mi az, amit remélünk, vagy mi az, amit nem látunk, és meg vagyunk róla győződve. A
Kijelentett ige. Bibliában Isten világosan megmutatja, hogy mi az, amiben kell, hogy reménykedjünk. A reménylet dolgoknak a valósága, a hit és a nem látott dolgokról a meggyőződés. Ami számunkra fontos kell, hogy legyen, ezt Isten kinyilatkoztatta. Bűneink bocsánata és az örök élet. Ez kell legyen számunkra a legfontosabb. Most, hogy mégis még jobban kézzelfoghatóvá tegyük a hitet, mindenki ismeri, hogy mi ez a műanyag darab, amit a kezembe tartok, igaz? Ennek van valamilyen értéke, úgymond. Kérdésem az lenne, hogy ki az, aki elhiszi, hogy ezt nekiadom, hogyha kijön ide érte. Ki az, aki elhiszi? Van jelentkező, aki elhiszi. Tehát van, aki hiszi. És ki az, aki kijön érte, hogy elvegye? Ki az, aki? Ez a hit. Amikor nem csak mondom, hogy elhiszem, hanem lépést teszek. Amikor azon gondolkozunk, hogy azon gondolkozunk, hogy egy fél percért az egy elég jó bér, igaz? Nem sokan keresnek fél perc alatt 10 lejt. De ha azt veszik, hogy elkezdtünk filózni rajta, hogy megírja ez nekem, hogy oda kimenjek, mit szólnak a többiek, hogy pont én megyek ki, nekem amúgy is van, vagy én menjek ki, akinek nekem amúgy is kevés van. Hát amikor elkezdünk azon gondolkozni, hogy mit mondanak a többiek, vagy ahol nem kell, az nekem kimenjek, nem menjek. Szükségem van rá, nincs rá szükségem. A reménylet dolgoknak a valósága. Tehát kell nekem, vagy nem kell. És a nem látott dolgokról való meggyőződés. Bibliában nagyon sok jelentése van Istennek, ami már nyilvánvalóvá lett, kézzelfoghatóvá lett, és vannak olyan dolgok, amiket még kézzel foghatóvá nem tudunk tenni, mint ahogy például azt mondja az Úr Jézus János apostolon keresztül, hogy most Isten gyermekei vagyunk, de még nem lett nyilvánvalóvá, hogy mivé leszünk. De ha nyilvánvalóvá lesz, akkor majd hasonlatosak leszünk még hozzá. Tehát a hit a remélt dolgoknak a valósága és a nem látott dolgokról való meggyőződés. A második, hát és a hit lemérhető. Erről majd később egy picit még beszélünk. Kitől van a hit? Kitől van a hit? A hit, úgy olvassuk a Bibliában, hogy a hitnek van fejedelme. A hitnek van bevégezője, délelőtt hol szól róla, és ez pedig Jézus Krisztus. Biztatás az, hogy mivel Jézus Krisztustól van a hit, ő adja a hitet, nézzünk a hitnek fejedelmére és bevégezőjére. Aki megvetette az előtte levő öröm helyet, megvetve a gyalázatot, keresztet szenvedett, az Isten király székének jobbjára ül. Amikor igyekszünk megspórolni az utat, akkor általában nem cselekszünk helyesen. Az Úr Jézusnak a sátán felkínálta, hogy Jézus, nekem adatott minden hatalom, a világ minden országra, neked adom. Itt vagyunk most. Nem kell még azt a 3,5 évet végig harcoljad, végig küzdjed, utána pedig ne is beszéljünk a kereszthalálról, azokról a szenvedésekről, amik rád várnak. Tudod, nagyon jó. Spóroljuk meg ezt a 3,5 évet, meg az összes szenvedéseket. Most azonnal leborul, ha imádsz engem, neked adom. Azt mondja az Úr Jézus, az Urat, a te Istenedet imád, és csak meg is szolgálj. Nem lehet megspórolni. Jézus Krisztus sem spórolta meg azt az utat, amelyet végig kellett, hogy járjon, annak érdekében, hogy mi szabadok legyünk. Annak érdekében, hogy mi boldogok legyünk. Következő kérdésre keressünk a választ.
amelyik a harmadik kérdés, hogy milyen a hit. Erre van néhány válasz. 7-et szeretnék megemlíteni, ennél talán hozhatnánk többet. Milyen hit létezik? Az egyik a növekedő hit. Tehát a hit, ahogy kezdtük az elején, a mustármaghoz hasonló, tud növekedni. Ezért is kérik Jézustól a tanítványai, hogy növeld a mi hitünket. Mester, Urunk, növeld a mi hitünket. Tehát a hit az tud nőni. Kicsi mustármag, nagy fává nő. Nem egyből nagy fa lesz belőle, hanem először a kicsi hit. Mustármagni, és aztán az nő. Növeld a mi hitünket. Jézus adja a növekedést. Aztán, ha van növekedő hit, akkor van fogyatkozó hit is. Szenvedések előtt a Gecsemáné kertbe menéskor azt mondja az Úr Jézus Péternek, hogy a sátán kikért titeket, hogy megrostáljon, de én imádkoztam értetek, hogy el ne fogyatkozzék a ti hitetek. Mert a hit az megjön próbálva. Péternek a hite is meg volt próbálva, kérdezték, hogy te is a názáretivel voltál? Te is az ő tanítványa vagy? Nem ismerem. Végül még átkozódott is, hogy ő nem ismeri. Ugye biztos legyenek abban, hogy ő nem ismeri. Fogyatkozó hit. Amikor sarokba szorítanak, akkor képes a hit fogyni. Azt mondja, az Úr Jézus, így imádkoztam értetek, hogy el ne fogyatkozzék a ti hitetek. Aztán, ha van fogyatkozó hit, akkor van halott hit is. A hit cselekedetek nélkül megvolt. Mondom, hogy van hitem, de nincs cselekedetem, igaz? Elhiszem, hogy megkapom a 10 de nem cselekszek, nem megyek érte, nem kérem el, nem fogom meg. Halott hit. Következő, létezik teljes hit is. Létezik teljes hit? Igen, létezik teljes hit. Az első gyülekezetben olvasunk Istvánról, aki az első vértanú lett, azt mondja az ige, hogy aki hittel és szentlélekkel teljes férfiú volt. Teljes volt hittel és szentlélekkel. Nem volt tökéletes ember, de teljes volt hittel. Hit Jézus Krisztusban is, amikor meghalt, mit mondott? Imádkozott, pont mint az Úr Jézus. Bocsáss meg nekik, mert nem tudják, mit tesznek. És azt mondja, látom a megnyílteget, és Jézus Krisztus az Isten jobbján állani. Várta haza Istvánt. Van nagy hit is. Amikor Jézustól kéri a százados, a kapernaumi százados, hogy gyógyítsd meg az én szolgámat. És Jézus indul, hogy meggyógyítsa, de azt mondja, de nem vagyok méltó, hogy az én házamba jöjj, csak szólj, és az én szolgám meg fogod gyógyulni. Nem vagyok méltó, hogy a házamba gyere. És azt mondja az Úr Jézus, hogy még Izraelben sem találtam ekkora hitet, ezt mondta a követőjének. Létezik ilyen nagy hit is. Amikor elhiszem, hogy Jézus mindenható, és meg tud tenni bármit, csak kell, hogy szóljon. Elmondom neki a kérésemet, és ő válaszol. A következő, van szentséges hit. Judás apostol azt mondja, ti pedig szeretteim, épülvén a ti szentséges hitetekben, imádkozzatok a Szentlélek által, és tartsátok meg magatokat Istennek szeretetében, mert ott vagytok a legjobb helyen. Épüljetek a ti szentséges hitetekben. Jézus Krisztusban vetett hitetekben. És természetesen van kipróbált hit is. A kipróbált hit, ez már azt mondja az ige, hogy sokkal becsesebb a veszendő tűz által kipróbált aranynál. Dicséretre, tisztességre és dicsőségre méltónak találtassék a Jézus Krisztus megjelenésekor. A kipróbált hit az már olyan, mint a megtisztított arany. Becses, értékes. Hibátlan. A hitnek a jellemzői. A hithez lehet viszonyulni is. Most nem egy felekezeti hitről beszélek, hanem a Jézus Krisztusra vetett hitről beszélünk. A Jézus Krisztusban vetett hitről az egyik dolog, amit lehet vele tenni, hatot szeretnék felsorolni, 4, az nem kívánatos,
de az utolsó kettő az mindenkinek megtartásra méltó. A hitet meg lehet vetni. Pál apostol mondja Timóteusnak, hogy ezeknek ítélete megvan, mivel hogy az első hitet megvetették. Tehát az hithez való egyik viszonyulás, hogy a hitet meg lehet vetni. Azt mondom, nekem nincs rá szükségem. Én ügyes vagyok, okos vagyok, egyedül elboldogulok, hanem abban nem is merek belegondolni, megvetni, lenézni, értéktelennek tartani, megtagadni. Ha pedig valaki az övéről és főképpen az ő házanépéről gondot nem visel, a hitet megtagadta, és rosszabb a hitetlennél. Tehát a hitet el lehet tagadni. A hittől el lehet tévejedni. Akaratlanul, aki eltévejedik, az általában akaratlanul teszi, nem szándékosan szokott az ember eltévejedni általában. Csak ha a saját elgondolásai szerint úgy gondolja, hogy jó úton megy, és közben a rossz úton megy, eltéved. Mert hogy lehet eltévejedni a hittől? Azt mondja Pál apostol, mert minden rossznak gyökere a pénz szerelme, mely után sóvárogván némelyek eltévejedtek a hittől, és magukat által szegezték sok fájdalommal. Nem azzal van a gond, hogy van pénzünk, kevesebb vagy több, hanem azzal a baj, amikor már sóvárgunk utána. Minden vágyunk, minden kívánságunk a körül forog, hogy még egyet több legyen. Sóvárogván némelyek eltévejedtek a hittől, és magukat által szegezték sok fájdalommal. Következő viszonyulás a hithez, a hittől el lehet szakadni. Nem érdemes, de a hittől el lehet szakadni. A lélek pedig nyilván mondja, hogy az utolsó időben némelyek elszakadnak a hittől, hitető lelkekre és gonosz lelkek tanításaira figyelnek. Itt Pál apostol a Timóteusnak azt mondja a 4. rész első versében, az első levélben, hogy elszakadnak a hittől azért, mert hitető lelkekre figyelnek, és gonosz lelkeknek a tanításaira, amelyek nem Jézus Krisztustól jönnek. Ezért fontos, hogy Szentírás a kezünkben legyen, egyszer, kétszer, 10-szer már elolvasva, ezáltal bejutott az elménkbe, tudjuk hol keressük, és le tudjuk ellenőrizni, hogy igen, megegyezik-e Isten tanításával, vagy pedig sem. Gonosz lélektől jött a tanítás, hitető lelkektől, vagy pedig tiszta ige. Ez indult el akkor a 1517-ben. Aztán kívánatos dolgok közül az egyik, azt mondja Judás apostol a 3. versében a levelének, hogy tusakodjatok. A hitért tusakodjatok, amely egyszer a szenteknek adatott. A hitet ragadjátok meg, harcoljatok érte. A hitet tartsátok a legfontosabb dolognak, a Jézus Krisztusban vetett hit mindennél fontosabb legyen a számotokra, tusakodjatok érte. És másik viszonyulás a hithez, jó viszonyulás a hitet megtartani. Erről Pál apostol számol, de ugyancsak Timóteusnak, nagyon szeretett Timóteus, mind ilyen jó dolgokat mondott el neki, amit nem kell tenni, és amit tenni kell. A hitet megtartani, amikor már élete vége felé van, nem mintha közben nem, és megtérése után egész időszakban nem tartotta volna meg a hitet. Azt mondja, hogy abban nemes harcot megharcoltam, futásomat elvégeztem, a hitet megtartottam. Végezetre eltétetett nékem az igazság koronája, amelyet megad nékem az Úr ama napon az igaz bíró. Megkapom tőle, mert megtartottam a hitet. Hittem benne, bíztam benne. De nem csak nékem, hanem mindazoknak, akik vágyva várják az ő megjelenését. Helyes hozzáállásunk Jézus Krisztus, hogy vágyva várjuk az ő megjelenését. Legyen bennünk ez a vágyakozás, megtartani a hitet és vágyva várni az ő dicsőséges megjelenését. A hitnek van párja is. A hitnek a próbája, párja.
együtt csiszolják egymást, mint a házastársak, a férj és a feleség. A ti hitetek mellé ragasztatok jó cselekedetet. A hit cselekedetek nélkül megvolt, a jó cselekedetek szoktak jótékonysági esteket szervezni, jó cselekedeteket végezni, de ha az hit nélkül történik, Jézus Krisztusba vetett hit nélkül, csak esetleg saját magamnak a mutogatása, vagy pedig valamiféle fajta érzékenység a szükségben levők felé, ha nem párosul a hit Jézus Krisztusban vetett hit jó cselekedetekkel, akkor ez sántít, ez nem valós. Tehát a hitnek a párja a jó cselekedet. A ti hitetek mellé ragasztatok jó cselekedetet. A hitnek vannak testvérei is. Együtt szoktak említeni, kéz a kézben járnak, szerető testvérek nem bántják egymást, nem veszekednek egymással. Hogy van az az igevers? Most azért megmarad a hit, remény, szeretet, de három, ezek között pedig legnagyobb a szeretet. A szeretet az idősebbik testvér. A hit és a remény, nem tudom, hogy jönnek sorban, melyik a nagyobbik, de a szeretet az idősebbik testvér. Most azért megmarad a hit, remény, szeretet, három. Ezek között pedig legnagyobb a szeretet. A hitnek van célja is. Miért kell, hogy higgyünk Jézus Krisztusban? Mi ennek a lényege? Mit tud nekünk Jézus Krisztus nyújtani? Mi lesz nekem ebből a hasznom? Az ember a mai világban a hasznot keresi mindenből. És ez nem feltétlenül rossz, hogyha keressük azt, hogy mi jó származik nekem belőle. És amikor a hitről beszélünk, akkor is kell, hogy világosan lássuk azt, hogy a hitnek mi a célja. Miért higgyek én Jézus Krisztusban? Mit tud nekem Jézus Krisztus nyújtani? Mit tud nekünk Jézus Krisztus nyújtani? Mondhatjuk kórusban, hogy mindent. Bármit. Bármit, amire szükségünk van. Nem feltétlenül a saját elgondolásaink szerint, amire szükségünk van, de mindent, amire igazán szükségünk van. Azt mondja, hogy keressétek először Isten országát és az ő igazságát, és a többi. A többi, amire szükségetek van, mind ráadásul megadatik nektek. A hit célja, Jézus Krisztusban vetett hitnek a célja, azt mondja, hogy elérni hitetek célját, a lélek üdvösségét. Itt ebben a földi életben kinek mennyi adatot? Néhány naptól, néhány évtizedig, az erősebbeknek akár 101 néhány év a mai világban ritka. A földi életet megélni úgy, ahogy ez nem lehet csak egy cél. Főleg Jézus nélkül nagyon kényelmetlen és nagyon szenvedésekkel teli. Elérni hitetek célját, a léleknek az üdvössége, azt mondja Péter apostol az első level első részében. A léleknek az üdvösségét. Az ember, mindannyian tudjuk, hogy legalább 2, azt mondják 3 részből tevődik össze. Mindenképpen van a materiális része, ez a test, ami látható, vagy az a bankjegy, ami látható, és annak van egy hátterében egy érték. Vagy ha veszünk egy CD-t, az is van a hanghordozó, ami a testhez hasonlít, az képvisel egy valamilyen értéket, de nem sok értéke van, hogyha pénzben megvalósítjuk, igaz? Egy CD mennyi? Egyleg 70-80-ban kerül. De viszont ami rákerül, annak már van értéke. És hogyha már együtt adják el például, akkor akár 15-20-30-40 lejt is elkérhetnek érte, és kifizetik az emberek, mert van rajta egy érték. Jézus Krisztus értéket helyezett belénk, és ez pedig a mi lelkünk. Ez pedig a mi lelkünk, ami kapcsolatba tud lépni Istennel, és ami örök. Ami örökérvényű, örök életet tud generálni. Ez ami megmarad. A testünk porba hullik, igaz, hogy kapunk dicsőséges testet Jézus Krisztustól, ha hiszünk és bízunk benne, de ő az, aki ami lelkünket úgy adta nekünk, hogy amikor testet kaptunk, akkor elindult a földi életünk, és ez nem ér véget a testünknek a felbomlásával. Elérvén a lélek célját,
a hitetek célját, a lélek üdvösségét. A világ elmúlik, a testünk elenyészik, felbomlik, a világ elmúlik és annak kívánsága is, de aki Isten akaratát cselekszi, megmarad örökké. Azt olvassuk a felolvasott igében, hogy megtartana az ő parancsolatait, és az ő parancsolatai pedig az ő akarata, és ezek pedig nem nehezek. Az ő parancsolatai nem nehezek. Jézus Krisztusban hiszünk, szeretjük őt, az ő parancsolatait könnyű megtartani. Szeretném, hogyha megmaradnának bennünk a hittel kapcsolatos dolgok, és itt most szeretnénk megállni, azért, hogy tudjunk imádkozni és kérni Istent, hogy ez valósága legyen az életünkben. Amen. Orruljunk le és imádkozzunk. Imádkozzunk közösen mindannyian, akik pedig szeretnének hangosan is imádkozni, egy-két személyt lesz rá a lehetőség. Áldott legyen szent neved, drága jó atyám, azért küldted el a te egyszülött fiadat, hogy megváltsa életünket, és örök életre biztosítsa azokat, akik hisznek benne. Köszönjük, hogy ezt a hitet is te plantáltad a szívünkbe. Segíts, hogy legyen ez növekedő, hogy boldogan várjuk a te dicső megjelenésedet. Higgyünk te benned, és a te ígéreteidben, mert te változhatatlan vagy. Segíts, hogy gyümölcsözővé váljon az életünkben is megteremni a léleknek a gyümölcsét, hogy majd egykor a jutalmat elvihessük szent kezedből. Köszönöm, Atyám, hogy az Úr Jézus nevében ezt lehetővé teszed. Áld meg életünket, hogy ezt örömmel tegyük, és dicsőítsük szent nevedet, ami életünket tartod. Amen. Amen. És kérlek, hogy Jézus, hogy mélyítsd el a hitet a mi szívünkbe, hogy amit ma este tanulhattunk, Uram, az megmaradjon a mi szívünkbe. Amen. Amen. Köszönöm e délutáni órát, amikor a hitet nyitottad, Uram. Hiszen, Uram, neked nagyon munkád minden időben nagy volt. A százados is azt kért, hogy növelte az ődítét. Én is arra kérlek, Uram, hogy növeld a mi hitünket, az enyémet és mindjárt, Uram, mert nagy szükség van a jelen való világban, mert látod és tudod, hogy milyen kevés idő van még hátra, hogy visszafogni és megkeresni azokat, Uram, akik hisznek és bíznak benne, és szeretnek bízni életüket utolsó pillanatig. Hála és dicsőség térjen drága szent nevedre ez alkalommal is, és életünk minden idejében, mindörökké. Amen. Amen. Köszönöm, Jézus, hogy elkezdtem is, és hitáltal jöttél, te átudtál. Kérlek, hogy erősíts ezt a hitet, ezt a tudatot, hogy tiéd vagyok, hogy majd veled mennyországba juttassak. Amen. Amen. Zárva neked. Áldva égőként. Az, aki bennünk a szívünkben él, olyan mint a világ. Abban összegyőzve megnyitszünk, nem itt mindre múlva. Örömben szeszegő szelve szép, hogy lelke bennünk
azt, hogy neked meghajol minden tér, menjen földön és föld alatt, és minden nyelv vallja, hogy Jézus Krisztus Úr, az Atya Isten dicsőségére. Áldunk tégedet azért, mert kivontál bennünket a világból. Áldunk tégedet azért, mert te vagy az, aki megálltad az életünket. Imádkozunk a gyerekekért, akik a gyerekklubba járnak, azokért, akik jártak, akik járnak, és akik ezután fognak még majd csatlakozni. Imádkozunk Istenünk azért, hogy hadd legyen ez a hely, ez a falu egy olyan hely, amelyik a békeháza, a mennyország legyen. Legyünk olyanok, mint a hegyen épített város, akik a te fényedet és a te szeretetedet sugározók. Áld meg az életünket és töltsél bennünket hittel, szeretettel és reménnyel, neved dicsőségére. Amen. Minden dicsőség